Köszöntelek a Hitvány Történetek csatornán. Kitalált, ijesztő, esetleg egyáltalán nem ijesztő, inkább szánalmas kreálmányokat találhatsz a csatornán. Jó szórakozást ehhez a hülyeséghez is. Már hetek óta hallottam a pletykákat a régi gyárról. Aki belép oda, az soha sem jön ki, mondták a helyiek. Az az ember, aki ott meghalt, nem hagyta el a helyet, és nem volt egyedül. Kezdetben nevettem a történeteken. Abban a gyárban hosszú évekkel ezelőtt egy ott dolgozó ember meghalt. Állítólag lecsapta a fejét egy gépszíj, vagy valami gép, mondtak ezt-azt. A halálos baleset után volt egy hosszú pereskedés. Többen nem akartak ott dolgozni. Végül a gyár bezárt. Már hosszú évek óta üresen állt. Néhány régi gépet ott hagytak. De még valami ott maradt. A baleset áldozata. Valahogy nem tudta elfogadni a halálát. Azt beszélték, hogy aki belép oda, az ott marad vele. A gyár szellemével. Arra gondoltam, hogy ez csak egy szóbeszéd, amivel távol akarják tartani a gyerekeket a gyártól. Volt benne valami. Sokan tényleg nem merték megnézni, legalábbis egy ideig. Aztán néhányan eltűntek. Azok, akik beléptek a gyárba. Ez megint sokakat megrémített. De nem minket. Engem és egy barátomat, Tibit. Másik két barátunk már tartott a helytől. Más ismerőseink pedig egyenesen rettegtek. Mi vakmerőek voltunk. Mindent kipróbáltunk, amit izgalmasnak tartottunk. Mondtam 3 barátomnak, hogy nézzünk el a régi gyárba. Nehezen, de belementek. Elmentünk a gyárhoz. De ahogy közeledett az este, a gyár körül éreztem a levegő súlyát. Sötét volt, és mintha a semmiből halk, nyaszörgő sóhajok jöttek volna. A fák ágai a szélben úgy csattogtak, mintha üzentek volna valamit. Ne menjetek közelebb. Tamás, Tibi, Endre és én, Imre, úgy döntöttünk, hogy bemegyünk. Minden lépésnél a gyár felől hideg, fémes szag jött, és a rozsdás kapu nyikorgása úgy visszhangzott, mintha a múlt kísértett volna minket. Belépve a főcsarnokba azonnal éreztem, hogy valami nincs renden. A levegő sűrű és nehéz volt, és minden lépésünknél valami furcsa, tapintható jelenlét követett minket. A padló alatt recsegő gerendák mintha éltek volna, és a falakon árnyékok kúztak, mintha a múlt halottjai figyeltek volna minket. Halljátok ezt? Tamás hangja remegett, és én is hallottam a halk, nyaszörgő sóhajokat. Mintha több emberi lélek is ott maradt volna a gyárban, mint a saját tragédiájának a fogja. Ahogy közelebb léptünk a főcsarnokhoz, a levegő egyre hidegebbé vált, és árnyékok suhantak át a padlón, a falakon. Ott volt egy áttetsző alak, eltorzult arccal, a halál utolsó pillanatának rettegésével. Kilépett a sötétből, nem beszélt, de mintha hallottuk volna a gondolatát. Maradjatok, maradjatok örökre. Tamás megrémült, Endre hátra hőkölt, Tibi reszketve kapaszkodott belém. Hirtelen a padlón több fehér kontúr jelent meg. Korábbi áldozatok szelleme, akik nem hagyták el a helyet. Az egyikük lassan felénk nyúlt, a bőröm alatt érződő hideg érintése a csontjaimig hatolt. Elhaladtunk egy régi gépsor mellett, ahol valaha ólomszagú anyagokat dolgoztak fel. A gépek még mindig rozsdás fogaskerekekkel álltak, de valami mozogni kezdett bennük. Mintha a halott munkások keze mozgott volna a gépek között, mintha próbálták volna újraindítani a termelést. Vagy minket akartak becsalni a fogaskerekek közé. Tamás hangosan felkiáltott, amikor egy árnyék átcsapott a gépsor felett, és a hideg, fémes szag az arcunkba fújt. Éreztem, hogy ha egy pillanatra is elnézünk, a szellemek már a nyakunkban lesznek. Tovább mentünk. Rohantunk. Mintha nem is tudtuk volna, hogy merről jöttünk. Nem a kijárat felé, csak valamerre. Minél messzebb a szellemektől. Aztán beléptünk a raktárba, ahol dobozok és törmelékek hevertek szanaszét. Ott az egyik szellem hirtelen a hátunk mögött termett, és láttam, ahogy az áttetsző ujjai a vállunkra markolnak. Tibi felordított, és a hangja visszhangzott az üres térben. A levegő sűrű volt, mintha mindannyiunk hangja a gyár falai közé szívódott volna. Az egyik árnyék lassan a lábam köré tekeredett. Azt éreztem, mintha a padló mozogna alattunk, és a fények torzulni kezdtek. Az árnyékok megnyúltak a falakon. Sikerült elszaladnunk. Végül egy újabb teremben kötöttünk ki. Ott megláttuk őt. Megjelent a halálos baleset áldozata. Magas, eltorzult alak, az arcán a rettegés örök maradványai voltak. Ledermedtünk. A feje ferdén állt a nyakán. Valahogy úgy nézett ki, mint a Harry Potterben félig fej nélküli Nick szelleme,
ahogy a feje szinte lógott a nyakán. A levegő hirtelen sűrű lett, minden hang elnémult, csak a szívverésem dobolt a fülemben. A szellem áttetsző keze lassan felénk nyúlt. Közben Endre mögött egy másik árnyék elkapta a lábát, és a teste merevvé vált. Tamás felordított, és eltűnt a padló repedésében, mintha a gyár elnyelte volna. Tibi ordított, de az egyik szellem ujjai a lábához tapadtak, mintha ott akarták volna tartani. Én ösztönösen rántottam őket magam után, de az az érzés, hogy a gyár falai összezárulnak, elnyomott. Végül Tibi és én el tudtunk rohanni. Hosszú vágta után valahogy megtaláltuk az ajtót, és kirohantunk az udvarra. Aztán sikerült kiérnünk a kapuhoz. Ahogy a hideg éjszakába kiértünk, hátranéztem. Tamás és Endre már nem volt velünk. Az ablakokon át fehér, áttetsző árnyak mozogtak, mintha a halottak arca követte volna minden lépésünket. Sóhajok kúztak a szélben, és hallottam a súgást. Mindig itt leszünk. Örökre. Egy ideig éjszakánként hallottam a padló recsegését, és láttam a fehér árnyakat a szoba sarkában. Igen, otthon. De ma már nem, szerencsére. De tudom, hogy a gyár nem csak acélból és rozsdából áll, hanem a halálból, a rettegésből és azokból a lelkekből is, akiket sohasem engedett el. Ha valaki egyszer belép oda, az talán már sohasem jön ki. Köszönöm, hogy megnézted a videót, meghallgattad a történetet. Tudod, iratkozz fel, lájkold a videót, írj kommentet, csak a szokásos. Viszlát a legközelebbi hitványtörténetben.